Hello mindenkit, újra True, és kérdezhetitek, hogy miért vagyok újra itt a TNT-s projektnél. Hát miközben építettem, észrevettem egy elég nagy hibát a fordításban. Na, mint látjátok, ahogy görgettem a görgöt, változnak a blokkok, és kiírja azt, hogy mi a neve. És akkor itt van, hogy vöröskő, jelismétő. Megmutatom még egyszer. Jelismétő. De itt is látszik szerintem, igen. Jelismétő. Hát, ez kicsit nagy hiba. Nem tudom, hogy kifordította, de ez elég nagy hiba arra, hogy okot adjon. Szerintem, legalábbis. Jelismétő. Jelismétlő. Esetleg, de így, hogy nem is ismétli a jelet, tehát ez csak ilyen jel késleltető, én inkább így írnám ki. De mindegy, ez nem az én projektem, hogy ezt én megcsináljam, tehát hogy nem én fordítok, szóval ez van. Jelismétő. Hát ilyet írni bárki is írta, hát szerintem egy kicsit szégyen elbújhat. Na mindegy, hát csak ennyit akartam így utólag bejelentkezni. Na, hát ennyi lett volna. Cső.